elköltözöm. Egyszerűen ebből nekem elég volt. És most nem csak arról van szó, hogy elnyomnak, mint nőt. És egyáltalán nem arról van szó, hogy most behisztiztem és egy hisztis nő vagyok. Korán sem erről van szó. Egyszerűen egy picit úgy érzem, hogy háttérbe szorultam. Nem arról van szó, hogy nem kapok szeretetet, vagy nem arról van szó, hogy nem kapok megbecsülést. Korán sem erről van szó. Csak úgy érzem, hogy az utóbbi időben nem tudok rendesen kibontakozni. És tényleg nem arról van szó, hogy nem kapok szeretetet, vagy megbecsülést, mert nem ezért akarok most hisztizni. Egyszerűen csak arról van szó, hogy titeket az utóbbi időben egészen más K-betű szó érdekel, mint engem. És itt nem csak a kajára, a kocsira gondoltam, bocsánat, mielőtt valaki félreérti. Tehát nem csak arról van szó, hogy én a kajával szeretek foglalkozni, meg hogy minden nő a korommal, a klimaxszal, a kilókkal, és még néhány olyan dologgal, ami nem igazán érdekelni az itt levő rengeteg férfit. Tehát nem arról van szó, hogy végleg elhagylak titeket, bárki is reménykedett volna ebben, de úgy érzem, hogy itt az ideje, hogy legalább egy picikét elköltözzek innét. Úgyhogy most fogom a kis csomagomat, és elmegyek, átmegyek egy másik csatornára. Mert akárhogy nézek szét az interneten, beütöm, hogy középkorú nő. Tudjátok, mit találtam? Na, fiúk, ezt ti is élvezni fogjátok. Tudjátok, mit találtam? Középkorú nőt. Ez nem én voltam. Tehát értem, hogy a klimax és a női dolgok sok mindent tudnak produkálni, de könyörgöm, higgyétek el, ez a hűtőszekrényünk volt, és nem én. Tehát, középkorú nővel kapcsolatban tudjátok, mi van fent a YouTube-on? Középkorú nőt gázolt a vonat. Érett asszonyok. Hát az inkább nem nyitottam meg, mert nagyon 18 pluszosnak nézett ki. Még van egy kedvencem, a Balázs Palitól az 50-en túl is van boldogság, most ebben én is reménykedem. Szóval úgy döntöttem, hogy Tünde típjei átköltözik a Polgárnet egy alcsatornájára, és ott fogom folytatni a kis receptjeimet. Ott fogok különböző férfiak számára nem annyira izgés, vagy szerintem idegesítő témákról beszélgetni, mint a kilók, a klimax, a kor. És nagyon szeretném, hogyha azok a nők, akik most itt vannak ezen a csatornán, ezentúl nem csak itt követnének minket, hanem átjönnének, és feliratkoznának a Tünde típjeire, mert ott lesznek azok a tartalmak, amivel itt egy kicsit elkezdtünk kiszorulni. Tehát fogunk főzni, lesz szó szépségápolásról, nagyon sok szó lesz a korról, egészen durva dolgokról is, tabukról, amikről általában nem nagyon szabad beszélni. Oké, uraim, ezt most ne nézzék, ez egy fenék pucsisító bugyi. Szóval ez egy fenék leszorító bugyi. Na, nem kell mindenről tudni a férfiaknak, éppen ezért szeretnék innen átköltözni. Úgyhogy azt szeretném kérni, hölgyeim, tudom, hogy sokan vagytok itt, hogy ezentúl ne csak itt kövessetek minket, mert itt a családi és kicsit férfiasabb videókat fogjátok ezentúl megtalálni, hanem gyertek át ide a Tünde típjei csatornára, és ezentúl ott lesznek azok a nőies témák, mint a főzés, a táplálkozás, ami számomra olyan nagyon fontos, vagy olyan nőiességgel kapcsolatos témák, mint a klimax és tabukról, még például a szexről is fogunk beszélni. Úgyhogy kérlek titeket, hogyha ezek a témák érdekelnek titeket, na jó uraim, ti is jöhettek azért, hogyha kíváncsiak vagytok ilyesmire, akkor iratkozzatok fel itt most, mert hamarosan elindul a Tünde típjei egy másik csatornán, de továbbra is visszatérek, és itt is fogtok velem találkozni. Puszi csibéim, hello Polgárnet, gyertek irány Tünde típjei!